Mielőtt elkezdjük, lenne egy kis kérésem. Szeretném elérni az 1000 feliratkozót. Ez nagyon fontos számomra. Kérlek, kattints a feliratkozás subscribe gombra. Ez csak egy apró kattintás, de számomra hatalmas motiváció a további videók készítéséhez. Nagyon köszönöm mindenkinek. Eladó 50 ezüstért. A kalapács szárazon ütött a fára, és a piactéren szétterjedt, mint egy halálos ítélet. De az igazi csapás akkor érte, amikor Sophia felnézett, és felismerte az arcot. Az ember, aki a jövőjét árulta, méltóságát marhaként adta el a piacon. Az apja volt. Abban a pillanatban megértette, hogy vannak olyan mély árulások, amelyek nem csak a reményt, hanem a nő önazonosságát is elrabolják. Ez a történet arról szól, hogyan lett egy lány árucikké ugyanazoktól a kezek által, amelyeknek védeniük kellett volna, és hogyan döntött úgy egy magányos cowboy, hogy mindent megtagad, a törvényt, a társadalmat, sőt Istent is, hogy átírja ezt a kegyetlen sorsot. De senki sem gondolta, hogy ez az akcióváltás a legnagyobb vihar lesz, amit a vidék valaha átélt. A tér napos reggelente tele volt élettel. A kocsik átszelték az egyenetlen kövezetet. A kereskedők hirdették az áruikat. A frissen sült kenyér illata keveredett a bőr és a nedves föld aromájával. A gyerekek a standok között futkároztak, miközben a nők alkudoztak a szövetek és fűszerek áráról. Olyan volt, mint egy hétköznapi nap, az olyan reggelek egyike, amikor az élet a maga természetes és kiszámítható ritmusában zajlik. A tér közepén egy faszerkezetű emelvény úgy szakította át ezt a normalitást, mint egy nyílt seb. Ott, az idő vasfogától megviselt táblákon valami történt, amit már évszázadokkal ezelőtt ki kellett volna űzni a civilizációból. Emberi lények árverése. Sophia ott állt, karjai megkötve, ruhája ujjai szétszakadva, haja kócosan a szél és a szégyen miatt, barna szeme, amely egykor csillagként ragyogott, most egy olyan vereség súlyát viselte, amelyet egyetlen nőnek sem szabadna megtapasztalnia. Nem sírt, már nem. A konnyei napok óta kiszáradtak, amikor megértette, hogy senki sem fogja megmenteni. Nézzék, uraim, egy erős, egészséges és engedelmes fiatal nő. Az árverés vezető hangja obszcén lelkesedéssel vágta át a levegőt. Tökéletes a földeken való munkához, vagy egy ház gondozásához. Ki ajánl többet? Sophia még mielőtt felnézett volna, felismerte a hangot. Ez az a hang volt, amely egykor meséket mesélt neki elalvás előtt, altatót énekelt lázas állapotban, és megígérte, hogy megvédi minden bajtól a világon. Amikor a tekintetük találkozott, Joachim, az apja, egy pillanat töredékére elfordította a szemét. Ez volt minden. Az emberség egy villanása, amelyet gyorsan elnyomott a kapzsiság és a gyávaság, amely arra készteti az embert, hogy eladja saját lányát. Játékadósságok, alkohol, veszélyes embereknek tett ígéretek, akik vérrel szedik be az érdekeket. Joachim a könnyebb utat választotta, feláldozott valakit, aki képtelen volt megvédeni magát, hogy megmentse a saját bőrét. És most ott állt, egyetlen lányát érmékké változtatva, amelyek még néhány éjszaka örömeit és szégyenét fizetik ki. 40 érme! Kiáltott fel egy kövér farmer, Sophiára nézve, mintha szarvasmarhát értékelne. 45, tette hozzá egy szánalmas kinézetű kereskedő. Minden licit egy hátbaszúrás volt. Minden kiáltott szám egy kicsit csökkentette az emberiségét, míg nem Sophia kezdte azt érezni, hogy talán már nem is ember, hanem csak egy dolog, amit meg lehet venni és birtokolni. Ekkor egy másik hang tört be a horror piaca fölé, 100 ezüstérme. És aki többet mer ajánlani, az felelősségre vonja magát előttem. Éreztél már valaha azt a pillanatot, amikor az egész világ megállni látszik, amikor még a szél is visszatartja a lélegzetét, várva, mi fog történni? Maradj velem a végéig, mert ami következik, az sokkal több, mint egy egyszerű megváltás. A csend, amely ellepte a teret, olyan sűrű volt, hogy Sophia hallotta a saját szíve szabálytalan dobogását. Minden tekintet a tömegből felbukkanó árnyalékra szegeződött. Magas volt, széles vállú, bőrkalapja részben elfedte az arcát, amelyet a nap perzselt. A csizmája tekintélyt parancsolóan kopogott a köveken, és testtartása sugallta, hogy nem szokott hiába való fenyegetéseket tenni. Miguel Santoro, egy név, amelyet egyenlő tisztelettel és félelemmel suttogtak a vidéken.
Egy magányos cowboy, kevés szóval és sok sebhelyekkel. Mindegyik egy történetet mesélt, amit soha nem mondott el. Azt mondták, mindent elveszített egy tűzben évekkel ezelőtt, és azóta az utakon élt, farmról farmra terelve a marhákat, gyökeret nem eresztve, senkit sem engedve túl közel magához. És most ott állt, egy vagyont ajánlva egy nőért, akit nem is ismert. Sophia furcsát érzett abban a pillanatban, a remény egy olyan apró és törékeny szikrája, hogy szinte félt felismerni. De volt valami más is. Szégyen, mély és égő szégyen, ami jobban fájt, mint bármilyen megaláztatás, amit elszenvedett. Mert míg mindenki kíváncsisággal és csodálattal nézte Miguelt, ő tudta, mit fognak felfedezni, amikor közelebb jönnek, mit rejteget ez a szakadt ruha és ez a görnyedt tartás. 100 érme elfogadva. Hakim hangja remegve, számítóan csengett. Elég pénz volt adósságai kifizetésére, és még hónapokra való italra is maradt. Nem habozott 3 másodpercet sem, mielőtt újra lecsapta a kalapácsot. Áldott uram! Miguel mértani mozdulatokkal lépett fel az emelvényre. Minden lépés ropogtatta alatta a fát. Amikor Sophiához ért, nemhogy durván megragadta volna, ahogy várta, hanem a kezét kinyújtotta, hogy leoldja a zsinórokat, amelyek vágták a csuklóját. Az ujjai kérgesek, durvák voltak, de meglepően finomak. Sophia lehajtotta a szemét, képtelen volt szembenézni az emberség ezen megnyilvánulásával ennyi idő után, miután kevesebbnek tartották semminél. Tudsz járni? A hangja mély, reket volt, valami terhelve, amit nem tudott azonnal azonosítani. Ekkor Sophiának fel kellett fednie az igazságot, ami még reménytelenebbé tette a helyzetét. Lassan meghúzta a ruhája szegélyét, felfedve a lábait, vékonyakat, mozdulatlanokat, használhatatlanokat, azóta a baleset óta, amely 3 évvel ezelőtt megváltoztatta az életét. És ott, a jobb lábára támaszkodva, egy kopott és számtalanszor foltozott takaróba burkolva, ott feküdt a csecsemője. Martin, 3 hónapos, szemei csukva voltak egy nyugtalan álomban, tudatlanul anyja valóságának rémálmáról. A közönség reakciója azonnali volt. Nevetés, gúny, nyomorék és egy fattyú. Kiáltotta valaki. Megcsalt a cowboy, vettél egy rokkantat. De Miguel nem remegett meg, még csak nem is pislogott. Egyszerűen Sophiára nézett. Igazán nézte, nem úgy, ahogy az apja eladta, sem úgy, ahogy a vevők értékelték, hanem úgy, mintha egy szemét látna, nem árut. És abban a tekintetben Sophia látott valamit, amit elfelejtett, hogy létezik, a méltóság tükröződését. Hol van a széke? Ez volt minden, amit kérdezett. Sophia a fejével a platform sarkára mutatott, ahol egy durva, fából készült, szekérkerék kerekekkel ellátott kerekesszék várta, mint minden korlátozásának szimbóluma. Az apja megtagadta, hogy a vásár alatt használja. Senki sem fizet egy ülő rokkantért, mondta neki, arra kényszerítve, hogy álljon, egy oszlophoz támaszkodva, remegő lábakkal, bármelyik pillanatban összeomlva. Miguel lejött az emelvényről. Egy kézzel felvette a széket, annak jelentős súlya ellenére, és visszament, engedély nélkül, habozás nélkül, felemelte, mintha egy tollpihe lenne, a baba még mindig a mellkasához simulva, és óvatosan betette a székbe. Martin még csak fel sem ébredt a mozdulattól. Ezt a fattyút is elviszed, köpte Joachim megvetően, már számolva az érméket, amelyeket Miguel a platform asztalára dobott. Miguel lassan megfordult, és Sophia először látta a teljes arcát. Benne volt a visszatartott, de tapintható harag, mint parázs hamu alatt. Nem fattyú, hanem gyermek. És igen, mindkettőjüket elviszem. Isten irgalmazzon a lelkének, mert 2 bajt keresett magának. Több bajom volt már. Miguel elkezdte tolni a székét, utat törve a tömegen keresztül, amely kíváncsian és csalódottan távolodott, mert nem volt több dráma. Sophia szorosan magához ölelte Martint, érezve, hogy végre megtelnek a szemei könnyekkel. Ezúttal nem szomorúságtól, hanem olyan elsöprő megkönnyebbüléstől, hogy szinte fájt. Nem tudta, ki ez a férfi, nem tudta, mit akar, nem tudta, hogy megmentik-e, vagy csak egy börtönt cserélnek egy másikra. De először hónapok óta valaki rájuk nézett, rá és a fiára, és úgy döntött, hogy érdemesek valamire, hogy védelemre érdemesek, hogy bátorságra érdemesek. Amit nem értett meg,
Az volt, hogy Miguel döntése, hogy megvesz egy kerekesszékes nőt egy babával az ölében, nem impulzus vagy jótékonysági cselekedet volt. Valami mélyebb volt benne, egy régi adósság, egy múltbeli szellem, amelyet bűnhődésként cipelt. De ez csak akkor derül ki, amikor a bizalom elkezd nőni közöttük. A kerekesszék ropogott a tér egyenetlen kövein, és minden rázkódás arra késztette Sophiát, hogy szorosabban szorítsa magához Martint. Miguel csendben tolta, szilárd léptekkel utat törve a kíváncsiak között, akik még mindig úgy nézték őket, mint egy vándorcirkuszi attrakciót. Sophia a csecsemőre szegezte a tekintetét, képtelen volt elviselni a szánalom vagy még rosszabb, megvetés sugallta suttogásokat és tekinteteket, amelyek árnyékként követték. 3 év. Csak 3 év telt el azóta, hogy az élete egy kártyavárként omlott össze egy szeles napon. True év azóta a napóta, amikor Mateo, a vőlegénye, lovagolni vitte a dombokra. Nézzük meg a naplementét onnan fentről, mondta neki azzal a pajkos gyermeki mosollyal, amely elfelejtette minden gondját. Sophia más volt. Akkoriban tele volt álmokkal, tervekkel, egy olyan ártatlansággal, amely most másnak tűnt. A ló megijedt egy kígyótól, egy másodpercnyi figyelemelterelés, egy hirtelen mozdulat, és Sophia a levegőben volt, zuhant, míg nem a világ fájdalomban robbant fel, amikor a háta szikláknak csapódott. Emlékezett, ahogy kiabált Mateo felé, aki felé rohant, remegő kezeivel érintette az arcát. Nem érzem a lábaimat, suttogta, és látta, ahogy a félelem a szemében lassan átalakul valamivé mássá. Valamivé, amit hónapokig tartott azonosítani, de amit élete végéig felismerne, a megadást. Hosszú heteken át Mateo látogatta, virágot hozott neki, kézen fogta, ígéreteket suttogott neki, de Sophia látta az igazságot a szemében. Minden nap, amit tehetetlen lábakkal töltött, minden orvossal folytatott beszélgetés, amely megerősítette, hogy soha többé nem fog járni, olyan volt, mintha egy olyan felelősségbe fulladó férfit látna, amelyet soha nem volt hajlandó vállalni. Szeretlek, mondta, de nem tudom, hogy elég erős vagyok-e ehhez. Az őszintesége jobban fájt, mint bármilyen hazugság, mert ez azt jelentette, hogy ő nem volt elég. Sem a szerelme, sem a közös álmaik, sem az évek barátsága, mielőtt valami mássá váltak volna. Tehetetlen lábai tönkretették a közös jövőt is. És akkor jött az éjszaka, amely mindent megváltoztatott. 3 hónappal a baleset után, amikor Sophia már elfogadta, hogy Mateo soha nem tér vissza, amikor már megtanult a kerekesszékkel és mindenki szemében a szánalommal élni, megjelent az ablakánál, részeg, kétségbe esett. Azt mondta, nem tudja kiverni a fejéből, hogy hibázott, hogy mindezek ellenére szereti őt. Sophia a magányában és szükségében hitt neki. Egy éjszakára megengedte magának, hogy elhiggye, a szerelem erősebb a test korlátainál, hogy még mindig kívánatos, hogy még mindig teljes nő. Martin ezen az éjszakán fogant meg, és Mateo napkelte előtt eltűnt. Sophia átalakulása a társadalom előtt brutális és azonnali volt. Az együttérzésre méltó áldozatból kétes erkölcsű, nyomorék és tisztátalan nővé vált, suttogták a kegyes nők a templomban. Micsoda szégyen a családnak, mondták a szomszédok. Az apja, Joachim, aki már amúgy is túlzottan ivott, a fejét a piába és a szerencsejátékba vetette, hogy elmeneküljön az érzett megaláztatástól, mert számára Zsófia nem egy segítségre szoruló lány volt, hanem egy teher, amely beszennyezte a nevét. Te hoztad a szerencsétlenséget erre a házra, kiáltotta, miközben a hasa növekedni kezdett. Először is lebénult, és most meg kellett volna halnia abban az esésben. A szavak mélyebben fájtak, mint bármelyik kés, mert Zsófia egy része egyetértett. Voltak éjszakák, amikor a tehetetlen lábait és a növekvő hasát nézte, és azt kívánta, bárcsak végzetes lett volna az esés. Könnyebb, méltóbb, kevésbé fájdalmas lett volna, mint szellemként élni egy testben, amely elárulta őt, és egy társadalomban, amely eldobta. De aztán megszületett Martin, és baleset óta először Zsófia valami mást is érzett a fájdalmon, és a szégyen kívül, célokat érzett. Ez az apró, védtelen csecsemő, aki teljesen tőle függött, okot adott neki arra, hogy minden reggel felkeljen, hogy elviselje az inzultusokat, hogy túlélje az apa közönyét,
hogy még az árverés megaláztatását is elfogadja, ha ez azt jelenti, hogy a fia esélyt kap a túlélésre. A szík recsegése abba maradt. Zsófia felnézett, és rájött, hogy elhagyták a teret, és egy csendesebb mellékutcában vannak. Miguel megállt egy 2 erős ló által húzott szekér mellett, amely tele volt hosszú utazásra utaló ellátmánnyal. Fel tudsz szállni egyedül, vagy segítségre van szükséged? A kérdése nem szánalomból, hanem gyakorlatiasságból fakadt. Segítségre van szükségem, vallotta Zsófia, gyűlölve minden szót, de tudva, hogy a hazugság semmit sem old meg. Miguel újra felemelte, a kocsiba ültette a még karjaiban lévő Martinnal. A kerekes széket összecsukta, és a hátuljára kötözte olyan hatékony mozdulatokkal, mintha 1000-szer megtette volna már. Aztán mellé ült, megfogta a gyeplőt, és a lovak elindultak. Zsófia kérdésekre számított, ítélkezésre számított, arra, hogy magyarázatot követel a babáról, a lábairól, arról, hogy az apja miért adta el. De Miguel csak csendben vezetett, tekintete az úton nyugodott, mintha egy kerekes székes nőt egy fattyúval a karjában szállítani a világ legtermészetesebb dolga lenne. Hová megyünk? Kérdezte végül Zsófia, hangjával megtörve a köztük leülepedett csendet. Messze innen. Volt minden, amit mondott. Miért? Miért vettél meg? Miért teszed ezt? Miguel ekkor ránézett, és Zsófia valamit látott a szemében, ami egy pillanatra elvette a lélegzetét. Nem szánalom volt, nem vágy, hanem elismerés, mintha magában látná valaminek a visszatükröződését, amit ő maga is magával hordozott. Mert mindenkinek jár egy második esély, mondta, és mert tartoztam nekik eggyel. De kinek tartoztam, és miért? Zsófia nem tudta, de valami azt súgta neki, hogy a válasz ezekre a kérdésekre mindent megváltoztatna. Írja meg kommentben, ha valaha is átélt egy olyan pillanatot, amikor valaki egy második esélyt adott önnek, amikor a legnagyobb szüksége volt rá. A szekér földúton haladt, maga mögött hagyva a falu terét és azt az életet, amelyet Zsófia ismert. De valami még mindig dobogott a mellkasában, mint egy rosszul gyógyult seb, amely makacsul vérzik. Nem vágy volt, hanem harag. Egy régi harag, amely az évek során valami veszélyesebbé változott. Az elfogadás, hogy talán az apjának igaza volt vele kapcsolatban. Megszégyenítetted ezt a házat. Joachim szavai elpusztíthatatlan átokként visszhangoztak az elméjében. Annyiszor ismételte ezt a mondatot az elmúlt hónapokban, hogy Zsófia elkezdte ellene használni, kőbevésett abszolútumként. Nem számított, hogy az esés nem volt az ő hibája. Nem számított, hogy Mateo becsapta. Joachim számára a lány, aki tehetetlenül tért vissza az esésből, folt volt a hírnevén, amelyet el kellett törölni. Zsófia emlékezett arra a napra, amikor megtudta a terhességet. 6 hónapja volt, amikor már nem tudta elrejteni növekvő pocakját. Joachim a szobában tisztította puskáját, azt, amivel a hegyekben vadászott, az egyetlen értéket, amely még birtokában volt. Amikor Zsófia belépett a székében tolva, felnézett, és egyszerűen tudta. Talán a ruhatartása volt az, talán a bűntudat az arcán. Mondd, hogy nem igaz. Suttogta olyan halkan, hogy szinte nyögés volt. Mondd, hogy a szemem csal. Zsófia nem tudta. A szavak elakadtak a torkán, túl nehezek voltak ahhoz, hogy hangosan kimondja. És ez a csend rosszabb volt, mint bármilyen bevallás. Joachim légyetette a puskát a földre tompa koppanással, ami visszhangzott az üres házban. Aztán lassan, mint egy halálra ítélt ember, felé fordult. Egyedül neveltelek, miután meghalt az anyád. Fáradhatatlanul dolgoztam, hogy tisztességes neved legyen, hogy jól házasodhass, hogy a családunknak jövője legyen. Hangja dűtől és kétségbeeséstől remegett. És te mindent tönkreteszel. Először lovat lovagolsz, és sérülten térsz vissza. És most ez. Egy fattyú, aki örökre viseli a szégyenünket. Apa, ne hívj így, kiáltotta olyan hangosan, hogy Zsófia érezte, ahogy a baba megrándul a hasában, megrémülve. Egy apát tisztelnek. Egy apa büszke a gyermekeire, de te nem vagy lány, te probléma vagy, botrány vagy, minden, amit egész életemben próbáltam elkerülni. És ebben a pillanatban Zsófia megértett egy pusztító igazságot az apai szeretetről, vagy inkább annak hiányáról.
Az apja soha nem szerette őt, mint embert. Úgy szerette, mint önmagának egy meghosszabbítását, mint egy trófeát, amely megmutatta az értékét másoknak. Amikor már nem töltötte be ezt a funkciót, amikor lebénult lábai és növekvő hasa a büszkeség okából szégyen okává változtatta, akkor már nem értékelt semmit számára. Hakim megszállottsága a hírnév iránt mélyen gyökerezett. Egy olyan családból származott, amely hajdanán birtokokkal, földekkel és tiszteletre méltó névvel rendelkezett. De a nagypapája mindent elveszített a szerencsejátékban, és Hakim a társadalmi hanyatlás terhével a vállán nőtt fel, mint egy kereszt. Egész életében küzdött, hogy visszaszerezze az elveszettet, nem a földeket vagy a pénzt, hanem a tiszteletet. Az az átkozott tisztelet többet ért neki, mint bármi más, még a saját lányánál is. Az emberek beszélnek, Zsófia, mondta, egyre több bort ivott minden este. A hátam mögött suttognak, nevetnek az öreg Joachimon, aki még a lányát sem tudta irányítani. Tudod, mi az? Tudni, hogy a neved vicc lett. Zsófia pedig ki akarta kiáltani, hogy tudja, hogy ő a járó vicc, vagy inkább a vicc, aki nem tud járni, hogy minden alkalommal, amikor valaki elnézi kerekesszékben, a Hakim által annyira retteget járó botrányt látják, de csendben maradt, mert egy része hitt abban, hogy volt oka szégyenkezni. Végül is, milyen nő esik teherbe egy férfitól, aki elhagyta? Milyen lány okoz ilyen megaláztatást az apjának? Ez a mérgező gondolkodás tette lehetővé az árverést. Nem csak a pénzügyi kétségbeesés, vagy a szerencsejáték adósságok vezették a lánya eladására. A mély meggyőződés volt, hogy Zsófia egy sérült áru, amelyet el kell távolítani, mielőtt teljesen beszennyezi a nevét. Legalább így hasznos vagy valamire, mondta az árverés előtti este. Legalább az érméid kiegyenlítik azokat az adósságokat, amelyeket segítettél létrehozni. Mintha a bénulása okozta volna az adósságait, mintha a hasában lévő baba felelős lett volna a Joachim által fogyasztott italért, mintha ő, és nem a döntései lennének minden szerencsétlenség forrása. Miguel csendben maradt mellette, de Zsófia érezte, hogy érti őt, nem felületesen, hanem zsigerileg, mintha ő is tudta volna a terhet, hogy mások szégyenét cipeli, hogy nem az határozza meg, ki vagy, hanem az, hogy mások mit döntenek rólad. Jön utánunk? Kérdezte Zsófia hirtelen, rettegve a lehetőségtől, nem azért, mert újra látni akarta az apját, hanem mert félt attól, mit tehet, ha valaki megkérdőjelezi az árverés törvényességét. Nem, válaszolta Miguel egy olyan bizonyossággal, amely nem hagyott kétséget. Az olyan férfiak, mint az apád, nem kergetik azt, amit már eldobtak. Számára megszűntél létezni abban a pillanatban, amikor elfogadtad a pénzemet. E szavak igazsága mélyen fájt, de furcsa megkönnyebbülést is hozott, mert azt jelentette, hogy szabad. Nem úgy, ahogy házasságról, családról és működő lábakról álmodott, hanem szabad volt attól a börtöntől, hogy megpróbáljon elég jó lenni valaki számára, aki soha nem látná őt másnak, mint csalódás. Martin finoman nyűszített, és Zsófia a takaróba igazította. A baba egy pillanatra kinyitotta a szemét, azok a sötét szemek, amelyek annyira hasonlítottak Matteo szemeire, és valami megnyugodott benne. Ez volt a célja. Most nem Joachim vezetéknevének megváltása, nem az elveszett becsület visszaszerzése, hanem annak a gyermeknek az esélyének megadása, amelye Zsófia soha nem kapott meg. Feltétel nélkül szeretni. Az út terült el előtte, ismeretlen és fenyegető. Zsófia nem tudta, hová mennek. Nem tudta, mit vár el Miguel tőle. Nem tudta, hogy megmentik-e őket, vagy csak az egyik börtöntípusból a másikba cserélik-e őket. De ahogy a szekér egyre távolabb távolodott Joachim házának terétől, attól az élettől, amely elutasította őt, érzett valamit, amit már régóta nem tapasztalt. Lehetőség, a legkisebb, törékeny, szinte észrevehetetlen lehetőség egy új kezdetre. De az újrakezdés azt jelentené, hogy szembe kell néznie azokkal az igazságokkal önmagával kapcsolatban, amelyeket évek óta kerülgetett. Ace Miguel. Miguelnek megvoltak a saját titkai, amelyek hamarosan napvilágra kerültek. A nap kezdett lebukni a horizonton, amikor a szekér elhaladt egy kis fogadó mellett. Zsófia látott egy magas, testes férfit, aki a fogadóssal beszélgetett, és valami a testtartásában ösztönösen összehúzódásra késztette az ülésében. Miguel is látta, erősen megfeszítette a gyeplőt, de folyamatosan tartotta a lovakat, nem gyorsított gyanúsan.
Ismered azt az embert? Kérdezte Zsófia, amikor már kellő távolságban voltak. Don Armando Velázquez, válaszolta Miguel, és a név méregként jött ki a száján. Az apja egyik hitelezője. Zsófia csomót érzett a gyomrában. Ismerte ezt a nevet, nem személyesen, hanem azokból az éjszakákból, amikor hallotta Joaquimot a házban járkálni, mint egy ketrecbe zárt állatot, suttogva átkok és részeg könyörgések között. Don Armando több volt, mint egy egyszerű hitelező. Ő volt annak a megtestesülése, ami Joaquim életét tönkretette, és következésképpen az övét is. A tartozások története 2 évvel Zsófia balesete előtt kezdődött. Joaquim vonzó ajánlatot kapott Don Armandótól, hogy fektessen be egy kereskedelmi expedícióba, amely rendkívüli nyereséget, északi földeket, bőr- és marhakereskedelmet, befolyásos családokkal való partnerséget ígért. Joaquim ebben látta az esélyét, hogy végre visszaszerezze a családja által elvesztett státuszt, visszaszerezze a tiszteletet, bebizonyítsa, hogy több, mint egy sikertelen szerencsejátékos fia. Mindent feltett. Eladta a kevés földet, ami még birtokában volt. Kölcsönkért pénzt a háza fedezetével, és aláírta a szerződést anélkül, hogy elolvasta volna a kisbetűs részt. Don Armando nagylelkű volt, még kedves is, megveregette Joaquim hátát, és partnernek nevezte. Olyan látnokok, mint mi, mondta, és teleöntötte Joaquim poharát drága borral. Együtt építjük újjá a vagyonunkat. De az expedíció soha nem valósult meg, vagy inkább csak papíron és Don Armando mézesmázas szavaiban létezett. Joaquim és más hasonlóan kétségbeesett férfiak pénze egyszerűen eltűnt egy fantom üzleti hálózatban és hamisított szerződésekben. Mire Joaquim végre felismerte, hogy becsapás történt, már túl késő volt. Az adósságok horribilis kamatokkal szaporodtak, a ház jelzáloggal terhelt volt, és Don Armando a barátságos üzlettársból könyörtelen hitelezővé lépett elő. Aláírta a papírokat Joaquim, mondta folytogató hidegséggel Don Armando, amikor Joaquim az ő birtokára ment magyarázatot követelni. Az ember, akinek becsülete van, kifizeti az adósságait. Vagy talán önnek nincs becsülete? És itt volt a tökéletes csapda, mert Joaquim számára, akit a hírnév és a becsület megszállottsága kerített hatalmába, fizetni nem fizetni rosszabb volt, mint meghalni. Azt jelentette volna, hogy megerősíti, aminek mindenki tartotta, csődtömeg. Azt jelentette volna, hogy az apjának igaza volt abban, hogy elherdálta a vagyonát. Azt jelentette volna, hogy egész életében hiába való volt az erőfeszítése a családi név újjáépítésére. Így hát többet kezdett inni, többet fogadni, abban a reményben, hogy megnyeri a pénzt a fizetésre. Minden egyes próbálkozása felépülésre még mélyebbre rántotta. Don Armando pedig mindezt egy keselyű türelmével figyelte, várva zsákmánya halálát, mert nem csak a pénzre vágyott, hanem arra a hatalomra, hogy teljesen összetörjön egy embert, semmivé tegye. Amikor Sofia balesetet szenvedett, Joaquim látta, ahogy az utolsó tervei is összeomlanak. Ő volt az ász a kezében, az utolsó reménye. Egy jó házasság hozhatott hozományt, kapcsolatokat, talán még egy vejet is, aki hajlandó segíteni az adósságokban, de egy megbénult lány nem volt házassági érték, és amikor teherbe esett, a maradék csekély értéke is teljesen elpárolgott. Halateher, mondta Don Armando 6 hónappal ezelőtt, amikor Joaquim szó szerint és átvitt értelemben is több időt kért. Nem használhatod házassághoz, nem adhatod munkára, csak fogyasztja azokat az erőforrásokat, amelyekkel nem rendelkezel. Don Armando volt az, aki elültette a magot. Nem közvetlenül, ahhoz túl ravasz volt, hanem óvatos célzásokkal. Tudja, néhány déli régióban van piaca, nos, mindenféle emberi munkaerőre. Még a legvalószínűtlenebbek is találnak vevőt. Ez praktikus megoldás gyakorlati problémákra. Joaquim rosszul érezve hagyta el a találkozót. A gondolat, hogy saját lányát eladja, mint árut, visszataszító volt, ellentmondott mindannak, amiben hitt. De a mag elültetett, és a következő hetekben, ahogy Don Armando fokozta a nyomást, striciket küldve megfélemlíteni, azzal fenyegetve, hogy elveszi a házat, pletykákat terjesztve az egész régióban Joaquim fizetetlen adósságairól, az a mag kezdett csírázni. Joaquim átalakulása fokozatos és félelmetes volt. Sofia látta,
ahogy apja új, számító kifejezéssel nézi, nem lányaként értékelve, hanem mint likvidálható vagyont. Látta, ahogy visszatér Don Armando találkozóiról, görnyettebben, kétségbeesettebben, hajlandóbban átgondolni a gondolhatatlant. Mennyit ér egy hírnév? Mormogta magában, részegesen, éjjelről éjjelre. Mennyit ér egy név? Mennyit ér, hogy nem zúznak szét nyilvánosan? A végső döntés Don Armando utolsó látogatása után következett be. Olyan dokumentumokat hozott, amelyek pontosan kimutatták Joaquim adósságát, jogi dokumentumokat, amelyek bármely bíróság előtt bebizonyították volna, hogy a ház most Don Armandoé, hogy minden, amilyen Joaquimnak volt, beleértve a ruhát is, amit viselt, technikailag a hitelező tulajdona. És akkor jött a végső ajánlat. Árverezd el a lányt, mondta Don Armando, mintha csak egy régi lovat ajánlana eladásra. Vannak férfiak, akik megvesznek ilyen helyzeteket. Gazdák, akiknek szakácsnő kell, kereskedők, akiknek háztartási segítségre van szükségük. A pénzből kifizeted az adósságot felét. A többit én elengedem, és a ház megmarad. De ő az én lányom, tiltakozott gyengén Joaquim. Ő a veszted, javította ki Don Armando. És választhatod, hogy a szégyent valutává változtatod, és megmented a maradék méltóságodat, vagy elveszítesz mindent, és nézed, ahogy a neved generációkon át ugratás tárgyává válik. Egy olyan ember számára, mint Joaquim, aki mindennél jobban értékelte a hírnevet, a emberi méltóságot, az apai szeretetet, még a saját emberségét is, a választás nyilvánvaló, szörnyű, megbocsáthatatlan volt, de nyilvánvaló volt, eladná a lányát, hogy megmentse a nevét. És így is tett. Remegő, de eltökélt kézzel megszervezte az árverést. Részeg volt, hogy elég bátorsága legyen felmenni a pódiumra. A lánya szemébe nézett, és olyan szavakkal tette áruvá, amelyeket soha nem vonhatott vissza. Sofia nem ismerte ezeket a részleteket, de eleget értett. Tudta, hogy Don Armando volt a pusztulásának építésze, a mester, aki aznap reggel a téren dirigálta a horror szimfóniáját, és tudta, hogy amíg vannak ilyen férfiak, mindig lesznek apák, akik hajlandóak feláldozni lányaikat a hírnév oltárán. Don Armando továbbra is problémát fog okozni? Kérdezte Sofia halkan. Miguel egy jó ideig csendben maradt. Aztán egy olyan hangon, amit Sofia nem tudott azonosítani, harag, elszántság, talán egy régi fájdalom emléke, válaszolt, az ilyen férfiak mindig problémát okoznak. Ez a természetük, de ismerem az ilyen embereket, és tudom, hogyan kell bánni velük. Volt egy történet ezekben a szavakban, még felfedezésre váró titkok, és Sofia kezdte megérteni, hogy Miguel nem impulzusból vagy minőség alapján vette meg. Volt egy cél, egy kapcsolat valami nagyobb dologgal, egy utazás, ami csak most kezdődött, de először el kellett érniük a célállomást, bárhol is legyen az. Elkanyúdat, amikor Sofia lehunta a szemét, próbálva elnyomni az emlékeket, amelyek visszatértek, de hiába. Az aznap reggeli megaláztatás úgy égett a lelkébe, mint egy forró vas, lehetetlen volt letörölni, lehetetlen volt elfelejteni. És minél messzebb távolodott a szekér a tértől, annál élesebbé váltak az emlékek, mintha a fizikai távolság fokozta volna az érzelmi fájdalmat. Emlékezett minden részletre. Arra a pillanatra, amikor Joaquim a hajnal előtt kituszkolta a házból, megtiltva neki, hogy magával vigye a kerekesszékét. Állva fogsz maradni, parancsolta neki a hangja, amelyet az alkohol és a szégyen edzett meg. Senki sem fizet egy ülő nyomorékért. Támogatottan fogsz állni, és hasznosnak fogsz tűnni. Sofia engedelmeskedett, mert nem volt más választása. A lábai erősen remegve támaszkodtak a platform fapilléreihez, minden másodpercben monumentális erőfeszítést téve, hogy ne rodjon össze a földön. És miközben várta a napfelkeltét és a tér megtelését, hallotta, ahogy Joaquim a kulacsából iszik, készülve a szerepre, amit hamarosan el fog játszani. Amikor megérkeztek az első kíváncsiskodók, Sofia rájött valamire, ami megrémítette. Ez nem egy diszkrét árverés volt, egy gyors és elfelejthető tranzakció. Ez egy látványosság volt. Joaquim közzétette az eseményt, meghívta az embereket, saját lánya eladását nyilvános látványossággá tette, mert számára a megaláztatása
kevésbé volt fontos, mint az esély arra, hogy némi helyreállított méltósággal kerüljön ki ebből a helyzetből. Gazdag kereskedők érkeztek feleségeikkel, drága ruhákba öltözve, kíváncsian a Hawking bukásának utolsó fejezetének megtekintésére. A komornáik szolgákat küldtek friss pletykákért a délutáni teára. Unott polgárok jelentek meg, délelőtti szórakozásnak tekintve, valami, ami megtörte kiváltságos életük monotonitását. És ott voltak a szegények is, egyszerű emberek, akik a piacra mentek kenyeret venni, és végül ott maradtak a látványosságot nézni, hálásak, hogy nem ők voltak a pódiumon. Nézd, ez Heakim lánya, suttogta egy női hang elég hangosan, hogy Szófia hallja. Az, aki nyomorék lett. És azt mondják, van egy fattyúja is. Micsoda szégyen a családnak, válaszolt egy másik színlelt sajnálattal. De mit várhatsz egy lánytól, aki leesik egy lóról, és aztán, nos, tudod. A nevetés alacsonyan kezdődött, szinte udvariasan, de ahogy több ember érkezett, a tömeg növekedett, és a kollektív bátorság is. A nevetés erősebbé, kegyetlenebbé vált, mert van valami a kollektív kegyetlenségben, ami felszabadítja az embereket az egyéni felelősség alól. Senki sem volt ott gonosz. A tömeg volt gonosz. És a tömegben mindenki védve érezte magát, szabadon ítélkezhetett, szabadon gúnyolódhatott. Szerinted mennyit ér egy fattyúval rendelkező nyomorék? Kiabálta egy férfi, nevetést kiváltva. Biztos, hogy kisebb, mint egy öreg öszvér, válaszolt egy másik, és a tér nevetésben tört ki. Szófia tekintetét Martinra szegezte, aki a mellkasához simulva kuporgott. A csecsemő volt az ő józanságának horgonya, az egyetlen lény ezen a helyen, aki nem ítélte meg, aki nem látott benne látványosságot. Halkimákat suttogott nem annyira Istennek, aki elhagyta ezt a helyet, mint inkább magának, Martinnak, ígérve neki, hogy ez véget fog érni, hogy megtalálja a módját, hogy megvédje őt ettől a kegyetlenségtől. Amikor végre elkezdődött az árverés, Szófia megértett egy pusztító igazságot az emberi természetről. Ezek az emberek nem azért voltak ott, hogy egyszerűen vásároljanak vagy eladjanak. Azért voltak ott, hogy részt vegyenek egy ősi rituálén, a társadalmi pusztítás rituáléján. Minden lícsit nem az ő emberi vagy munkavállalói értékére vonatkozott, hanem a hatalmukra, arra a hatalomra, hogy valakit dologgá redukáljanak, hogy nyilvánosan részt vegyenek más megalázásában, hogy saját felsőbbrendűségüket mások lealacsonyításával erősítsék meg. Nem azért, mert kellett neki, hanem mert látni akarta, ahogy tolja. Azt akarta, hogy barátai nevessenek a viccén az elromlott áruk vásárlásáról. 35, közbelépett egy másik, nem a munka szükséglete miatt, hanem a szórakozás kedvéért, hogy lássa, milyen magas lesz az ár egy ilyen állapotban lévő nőért. Minden kiáltott szám egy hátbaszúrás volt, a közönség minden nevetése egy ostorcsapás, és Hawking, a saját apja, mindezt egyre hangosabb és élénkebb hangon irányította, lánya pusztulását egy előadássá változtatva. Tudta, hogy minél látványosabbá teszi, minél több drámát hoz létre, annál többet fognak beszélni róla az emberek, és paradox módon annál inkább növekedni fog a hírneve, mint egy férfié, akinek volt bátorsága megtenni, ami szükséges. Nézzék ezt a lehetőséget, kiabálta Joachim, mint egy utcai árus, egy fiatal nő, aki még képes háztartási munkát végezni. A baba felnő, és több munkaerőt hoz. Hosszú távú befektetés. Szófia szó szerint meghalni akart. Azt akarta, hogy szíve álljon meg, hogy a föld nyíljon fel, és nyelje el, hogy bármi eltávolítsa őt ebből a pillanatból. De a test kegyetlen abban, hogy ragaszkodik az élethez, a vérpumpáláshoz és a lélegzéshez, még akkor is, ha a lélek már összetört. Ekkor meglátta az arcokat a tömegben, felismerte a szomszédokat, akikkel gyerekkorában együtt vacsorázott, látta a tanárnőt, aki megtanította olvasni. Azonosított férfiakat, akik az apja barátai voltak az adósságok előtt, és minden arcban ugyanazt a kifejezést látta, a sajnálat és a megkönnyebbülés keverékét. Sajnálát, mert lehetetlen volt nem érezni valamit, amikor egy fiatal nőt ilyen helyzetben látott, de megkönnyebbülés is, mély és önző megkönnyebbülés, mert nem ők voltak ott fent, és senki sem avatkozott közbe, senki sem tiltakozott,
Senki sem kiabálta, hogy ez rossz, hogy embertelen. A család és az emberi méltóság minden szentnek tartott dologának megsértése. Mert beavatkozni azt jelenteni, hogy elszakadni a többiektől, felelősséget vállalni, kockáztatni a saját hírnevet, hogy megmentse őt, és senki sem volt hajlandó megfizetni ezt az árat. A társadalmi kegyetlenség így működik. Nem igényel szörnyeket vagy nyilvánvaló gazembereket, csak hétköznapi embereket igényel, akik tudatosan vagy tudatlanul a saját biztonságukat választják mások emberségének rovására. Szüksége van egy közönségre, amely hajlandó tanúskodni a horrorról, miközben mormol, milyen szörnyű, anélkül, hogy bármit is tenne a megállítására. Sophia a szekéren nyitotta ki a szemét. A könnyek csendesen folytak az arcán. Miguel semmit sem mondott, de érezte, hogy enyhén lassítja a lovak vágtáját, mintha teret adna neki, hogy feldolgozza, hogy sírjon, hogy elkezdje a hosszú utat a gyógyuláshoz olyan sebekkel, amelyek talán soha nem gyógyulnak be teljesen. Miért vetted meg? Kérdezte Sophia, végre rekedten a zokogás visszafolytásától. Nem is ismersz. Miért költötted erre a mesés vagyonra valakit, mint én? Miguel olyan sokáig maradt csendben, hogy Sophia azt hitte, nem is válaszol. Aztán, ahogy az első csillagok megjelentek a sötétedő égen, megszólalt, mert egyszer, réges-régen, én is a te helyzetedben voltam. Nem árverésen, hanem tönkretéve, semmivé redukálva, és valaki adott nekem egy második esélyt, amikor nem érdemeltem meg. És te azt hiszed, megérdemlem? Nem hiszem, hogy bárki is megérdemelné, hogy úgy bánjanak vele, ahogy ma veled bántak. És hiszem, hogy ha meg tudom akadályozni, hogy ez tovább folytatódjon, akár csak egyetlen emberrel is, akkor meg kell tennem. Volt még több a történetben, több réteg fájdalom és megváltás, amiről Sophia még nem tudott. De abban a pillanatban, ahogy az éjszaka beburkolta a kocsit, és Martin békésen szundított a karjaiban, megengedte magának, hogy valami veszélyeset érezzen. Reményt. A remény apró szikráját, hogy talán, csak talán, az előtte álló út az újjáépítésről fog szólni, nem csupán a túlélésről. De az út hosszú volt, és a titkoknak az a bosszantó szokásuk van, hogy éppen akkor törnek a felszínre, amikor azt hisszük, biztonságban vagyunk. A kocsi nagyobb kő fölött megbillent, és Martin megmozdult Sophia karjaiban, halk nyöszörgést hallatva, ami fenyegetett abban, hogy kitörő sírásba csap át. Sophia automatikusan igazította meg a takarót, az ujjai megkeresték a kis, fa gyöngyökből álló rózsafűzért, amit hetekkel ezelőtt vart a textilbe. Ez volt minden, ami megmaradt az édesanyjából, egy egyszerű rózsafűzér, ami a nagymamájáé volt, nemzedékről nemzedékre szállt nők által, akik a saját csendes csatáikat vívták. Serelmem, suttogta a baba fejéhez, hangja remegve, annak ellenére, hogy igyekezett nyugodtnak tűnni. Már biztonságban vagyunk, anya itt van. De ahogy kimondta ezeket a szavakat, Sophia azt kérdezte magától, hogy hazudik-e, csak azért, hogy biztonságban érezze magát. Honnan tudhatta volna? Marhaként adták el, megvette egy férfi, akit nem ismert. Ismeretlen helyre tartott, mindenféle garancia nélkül arra, hogy a helyzete javulni fog, vagy rosszabbodni. És mégis, egy része, az a része, amelyik nem volt hajlandó teljesen meghalni mindezek ellenére, ragaszkodott ahhoz, hogy bármi jobb, mint az a tér, az a platform. Azok a tekintetek. Az árverés alatt, miközben az ajánlatok kegyetlen árfolyamként emelkedtek és csökkentek, Sophia kifejlesztett egy túlélési technikát. Ketté osztotta magát. Ott volt a külső Sophia, az, aki a platformon állt, értékelve és megítélve, árucikké változtatva. Ez a Sophia egyenesen tartotta magát a lábában érzett fájdalom ellenére, nyugodt arccal a megaláztatás ellenére, és szorosan tartotta Martint, mintha ez az egyszerű mozdulat megvédhetné őket a körülöttük lévő borzalomtól. A befelé forduló, aki mélyen magába menekült, egy sötét, csendes sarokba, ahová a hangok nem jutottak el, ahol a nevetés nem hatolt be. Ez a Sophia reszketett, mint egy ijedt gyerek, ismételve a gyermekkorban tanult imákat, kapaszkodva boldog emlékek töredékeibe, mint egy hajó törött a roncsokba. Eszébe jutott az édesanyja, aki akkor halt meg, amikor Sophia mindössze 8 éves volt, de akinek a jelenléte még mindig érezhető volt a kétségbeesés pillanataiban. Eszébe jutott, hogyan tartotta az édesanyja ugyanezt a rózsafüzért a viharok alatt,
A gyöngyök csúsztak az ujjai között, miközben olyan halkimákat suttogott, mintha bensőséges beszélgetés lenne Istennel. A hit nem állítja meg a vihart, mondta. De ad egy horgonyt, hogy ne sodródj el. Sofia nem volt biztos benne, hogy van-e még hite. Az elmúlt 3 év minden hitét próbára tette Istenről, az igazságról és az emberi jóságról. Volt, hogy az égre nézett, és csak ürességet érzett ott, ahol korábban kapcsolat volt. Volt, hogy a rózsafüzér tartása haszontalan cselekedetnek tűnt, beszélgetés egy csenddel, amely soha nem válaszolt, de mégis kitartott, mert még akkor is, amikor a hit ingadozik, a remény néha csak makacságból marad fenn. És Sofia makacs volt, muszáj volt annak lennie. Az olyan nők, mint ő, a törött nők, akiket a társadalom eldobhatónak tekintett, csak egy alapvető makacságnak köszönhetően élték túl, amely megtagadta, hogy elfogadja, hogy a történetük ezen a platformon érjen véget. Amikor Martin sírni kezdett az árverés alatt, egy felháborodott kiáltással, ami áthatolt a tömeg moraján, Sofia először pánikba esett. A csecsemők sírása felkeltette a figyelmet, valóságosabbá, emberibbé tette a helyzetet. És az emberiség volt az, amit ez a tömeg el akart kerülni. Könnyebb volt kigúnyolni egy csendes terméket, mint egy anyát, aki próbálja megnyugtatni a gyermekét. De aztán valami megváltozott benne, miközben Martinnal a mellkasához ölelte, olyan megnyugtató szavakat suttogva, amelyeket valószínűleg nem értett, de a hangszínéből érzett. Sofia rájött, hogy a sírása egyfajta tiltakozás. Egy kis ember, ártatlan minden bűntől, amit a társadalom rá ruházott, kiáltva létezését egy olyan világba, amelyik jobban szerette volna, ha nem létezik. És ebben volt bátorság. Tudattalan bátorság. Igen, de végül is bátorság. Sírj, fiam, suttogta olyan halkan, hogy csak ketten hallhatták. Sírj mindkettőnkért, mert én már nem bírom tovább. És ez igaz volt. A könnyei napok óta kiszáradtak, nem azért, mert a fájdalom csökkent volna, hanem mert az emberi testnek volt határa abban, hogy mennyit tud sírni, mielőtt egyszerűen megáll, megőrizve utolsó vízkészletét a fontosabb funkciókhoz. Sofia túl volt a könnyeken. Mélyebb, sötétebb helyen volt, ahol a szomorúság nem sírásban, hanem mély, csontokba költöző csendben nyilvánult meg. Megőrizte külső méltóságát, mert ez volt az egyetlen, ami megmaradt neki. Amikor mindent elvettek tőled, a mozgásod, a hírneved, a családod, a reményed, a méltóság az utolsó bástyává válik, az utolsó dolog, amit irányítani tudsz, még ha csak azt is irányítod, hogyan omlasz össze. Sofia úgy döntött, csendben omlik össze, fejét felemelve, megtagadva, hogy a közönségnek megadja az örömöt, hogy teljesen összetörten lássa, de belül törött volt. Teljesen és visszavonhatatlanul törött, mint egy leesett és annyira sok darabra törő váza, hogy újjáépítése lehetetlennek tűnik. És mégis, még törötten is működött, lélegzett, tartotta a csecsemőt, létezett, mert néha a legnagyobb győzelem nem az, ha épp marad, hanem az, ha létezni tudsz még az összeomlás után is. A rózsafüzér a kezében ennek a szimbóluma volt. Törött hit, töredezett remény, de még mindig jelen. A fagyöngyök elhasználódtak a generációk óta tartó használattól, némelyik lepattogzott, mások foltosak, tökéletlenek, sérültek, de még mindig épp, még mindig betöltötték a rendeltetésüket, akárcsak ő. Miguel oldalra nézett rá, és Sofia megdöbbenten látta, hogy észrevette a rózsafűzért. Egy pillanatig azt várta, hogy megítéli. Sok férfi a női vallásosságot gyengeségnek vagy babonának tekintette, de amit az arcán látott, az elismerés volt, mintha ő is tudta volna, mennyire fontos ragaszkodni valamihez, bármihez, amikor minden más összeomlik. A te anyád vallásos volt? Kérdezte meglepően lágy hangon. Igen, válaszolta Sofia. Azt mondta, Isten nem ad nekünk többet, mint amit el tudunk viselni. És te hiszel ebben? Sofia sokáig csendben maradt, ujjai a rózsafüzér gyöngyeit simogatták. Végül, egy őszinteséggel, ami meglepte őt magát is, így válaszolt, nem tudom. Néha azt hiszem, Isten túlbecsüli a tűrőképességemet, de mégis imádkozom, mert ha abba hagyom, nem tudom, mi maradna. Miguel bólintott, mintha tökéletesen megértené. És talán így volt. Talán ő is a saját kétségbeesett imáit,
A saját megtört hitét hordozta, amely nem volt hajlandó teljesen meghalni. Az éjszaka már sötét volt, és az út bizonytalan. De az első baleset óta Sofia úgy érezte, nem teljesen egyedül van az utazásán a sötétségben. Az emlék olyan élesen tért vissza, hogy Sofia szinte újra érezte annak a reggelnek a fullasztó hőségét, abban a pillanatban, amikor minden megváltozott. Amikor a tér légköre, amely addig a gúny és a gondtalan kegyetlenség légköre volt, valami egészen mássá változott, valami feszültséggel telivé. Ez az egyik megalázó licitálás alatt történt. A buja kereskedő éppen 45 érmét kiabált, amit egy obszcén megjegyzés kísért arról, hogy mit tervez tenni egy szolgáló lánnyal, aki nem tud elmenekülni. A tömeg nevetett. Az a zavart nevetés, amit akkor adunk, amikor tudjuk, hogy valami nincs rendben, de nem merjük kimondani. És Hakim túl részeg vagy túl kétségbe esett ahhoz, hogy ne törődjön vele, bátorítóan bólintott a licitre. Akkor érezte meg Sofia. Még mielőtt meglátta volna, érzékelte a változást, mint amikor közeledik a vihar, és a levegő elektromossá válik, szőr borzoltja a tarkóját. A körülötte lévő beszélgetések elhalványultak, a nevetés elnémult, és lassan, mint egy hullám, amely végig söpört a tömegen, az emberek elkezdték elfordítani a fejüket, hátranéztek. Miguel Santoro olyan volt, mint egy természeti erő, aki belépett a térre. Nem futott, nem kiabált, nem tett drámai gesztusokat, csak járt azzal a csendes tekintéllyel, amit néhány férfi másodbőrként visel. Nem arrogancia, hanem az abszolút magabiztosságé, aki tudja, mennyit ér, és nem kell senkinek semmit bizonyítania. A csizmái egyenletes ritmusban koppantak a köveken, minden lépés visszhangzott a térre hirtelen rátelepedő csendben. Egyszerű farmerruhát viselt, egy pamut inget, amelyet az út kopása foltosított, kopott bőr nadrágot és egy széles karimájú kalapot, amely megvédte az irgalmatlan naptól. De volt benne valami, ami túlmutatott az öltözékének egyszerűségén. Talán a mozgásának módja volt, mozdulatainak takarékossága, amely elfojtott erőt sugalt. Talán az arcának kifejezése volt, amikor végre levette a kalapját, felfedve a kor és az élmények által megjelölt vonásokat, amelyek láthatatlan hegeket hagynak a lélekben. Sofia látta, hogy megállt a tér közepén, körülbelül 10 méterre a platformtól. Látta, ahogy a szeme végigfut a jeleneten. A részeg aukciós mester, a kegyetlen szórakozásra szomjas tömeg, az emberi árut értékelő vásárlók, és látta, amikor ezek a szemek az övéivel találkoztak. Nem vágyakozó tekintet volt, mint a többi férfié, nem szánalom, mint a tömegben lévő nők tekintete. Valami volt, amit Sofia egy pillanatig tartott felismerni, mert már nagyon régen nem irányították hozzá. Felháborodás volt. Tiszta, égő és igazolt felháborodás. Mintha a jelenet szemlélésekor nem szórakozás vagy üzleti lehetőség lett volna, hanem egy olyan szörnyűség, amelyet meg kell állítani. És a felháborodás mellett volt még valami, védelmező elhatározás, amely teljesen átformálta a tér dinamikáját. A tömeg is érezte. Sofia látta, ahogy az emberek finoman hátrálnak, teret adva Miguelnek, mintha láthatatlan erőteret sugározna. Látta, ahogy a buja kereskedő lenyel és elfordítja a tekintetét. Még Joachimot is látta, ahogy egy elsődleges ösztönnel egyenesen állt a pódiumon, ami figyelmeztette, hogy az üzlet jellege drámaian megváltozott. Michael nem mondott semmit azonnal, csak ott állt. Jelenléte megváltoztatta a légkört, mint egy vízbe dobott kő változtatja meg az egész felszínt. Az emberek suttogni kezdtek, hogy ki ez a férfi, honnan jött, mit akar. De senki sem merte megkérdezni. Sofia furcsa dolgot érzett abban a pillanatban. Amióta erre a platformra hurcolták, először nem érezte magát teljesen egyedül. Nem azért, mert ismerte ezt a férfit, vagy oka volt azt hinni, hogy érdekli, hanem mert először valaki figyelte ezt a helyzetet, és látta, ami valójában volt. Nem szórakozás volt, nem legális üzleti tranzakció, hanem minden emberi méltóság megsértése, ami szentnek kellene lennie. Joachim, hogy visszanyerje az irányítást a helyzet felett, hangosan megköszörülte a torkát. Uram, ha ajánlatot kíván tenni, az eljárás, ismerem az eljárást. Vágta közbe Miguel mély hangja, mintha pengével hasította volna át a levegőt. Nem volt hangos, de volt benne egy erő,
ami mindenkit megállított és figyelni kényszerített. A kérdés az, hogy tudja-e, mit csinál. Az implicit vád visszhangzott az egész téren. Joachim vörös lett a dühtől, a szégyentől, vagy mindkettőtől. Legális üzletet csinálok, uram, ha ez sérti az érzékenységét. Nem az érzékenységemet sérti, válaszolta Miguel, végre a pódium felé indulva. Az emberségemet sérti. Van különbség. A tömeg abszolút csendbe borult. Ez egyike volt azoknak a pillanatoknak, amikor mindenki tudta, hogy valami fontos történik, még ha nem is értették egészen. Miguel felment a pódium első lépcsőfokára, nem fenyegetően, hanem céltudatosan. Szeme nem hagyta el Joachimét. Mennyit kérsz? Kérdezte halkan, szinte már magában beszélve, de a látszólagos nyugalom mögött szilárdság volt. A jelenlegi ajánlat 45. Nem azt kérdeztem, mi az ajánlat. Azt kérdeztem, mennyit kérsz, hogy most befejezd ezt. Hogy lejössz ide, felvedd a pénzedet, és soha többé ne lásd azt a lányt. Sofia érezte, ahogy felgyorsul a szíve. Volt valami abban, ahogyan kimondta. Azt a lányt, nem árut, nem rokkantat, hanem azt a lányt, mintha személy lenne. Nem tárgy, mintha embersége túl nyilvánvaló lenne ahhoz, hogy megkérdőjelezze. Joachim habozott. Olyan emberek, mint Don Armando, megtanították, hogy gyanakodjon a nagylelkűségre, hogy keresse a csapdákat az olyan ajánlatokban, amelyek túl jónak tűntek ahhoz, hogy igazak legyenek. De látta Miguel arcán azt a kifejezést is, ami egyértelműen azt mondta, hogy a visszautasítás nem lenne okos döntés. Érme, mondta végül Joachim, hangosan ejtve ki az érmét, remélve, hogy az abszurd szám megijeszti az idegent, de Miguel nem pislogott. 100 érme, és aki merészel többet licitálni, az megfizet nekem. És abban a pillanatban Sofia megértett valamit Miguel Santoróról. Nem egy mesebeli hős volt, aki romantikus szerelemből vagy naív kedvességből jött, hogy megmentse őt. Egy férfi volt, akit a saját csatái jelöltek meg, saját sebeivel, saját bűntudatával. De egy férfi is volt, aki meghúzta a határt. Voltak dolgok, amiket egyszerűen nem hagyhatott figyelmen kívül beavatkozás nélkül, még akkor sem, ha ez a beavatkozás nagy árat követelt. A leplezés, hogy ki is ő valójában, mi motiválja, milyen történeteket hordoz magában. Mindez még hátra volt. De abban a pillanatban a téren, amikor jelenléte átalakította a kegyetlenség látványát elvek ütközetévé, Sofia látott valamit, amit létezhetetlennek hitt a világban. Egy lényeget, nem tökéleteset, talán saját küzdelmei által megfertőzöttet, de őszintét. Sofia visszatért a jelenbe, szeme még mindig nedves volt, ahogy újra átélte azt a pillanatot. A kocsi továbbra is haladt a sötét úton, de az elméje még mindig azon a peronon volt, azon az egyetlen pillanaton, amikor minden megváltozott. Mert volt még valami a történetben. Ez volt az a pontos pillanat, amikor Miguel kijelentése úgy hasította át a levegőt, mint egy mennydörgés egy tiszta napon. Elhozom mindkettőt. 3 szó. Csak 3 szó. De jelentéssel teliek voltak, amelyek teljesen átalakították a tranzakció jellegét. Mert addig mindenki, beleértve Sofiát is, azt feltételezte, hogy a babát el fogják választani tőle, hogy Martint elhagyják. Talán egy jótékonysági szervezetnek adják, talán egyszerűen elhagyják. Senki sem vásárolt meg egy dolgozó nőt babával. Ez praktikus volt, kényelmetlen volt, és csökkentette az üzlet értékét. De Miguel nem azt mondta, hogy elhozom őt, magára utalva. Azt mondta, elhozom mindkettőt. És ebben a többes számban, ebben az elismerésben, hogy Sofia és Martin elválaszthatatlan egységet alkotnak, volt egy emberség, amit a közönség nem volt felkészülve feldolgozni. A csend, ami követte, más volt, mint az előző. Előtte feszültség volt, várakozás arra, amit követni fog. Most sok volt, meg nem értés. Mintha mindenki próbálná újra feldolgozni, amit hallott, ellenőrizve, hogy jól értette-e. Joachim volt az első, aki reagált. Mindkettőt. Ismételte, mintha a szavak idegen nyelven lennének. A lányira és a fattyúra gondolsz? Miguel lassan felé fordult, és a tér hőmérséklete több fokkal lecsökkent. A fiatal nőre és a fiára gondolok. Igen, mindkettőre 100 ezüstérméért. De uram, ön érti, hogy a baba hozzáadott súly, hozzáadott felelősség, nem hoz értéket az üzlethez.
Ahogyan Joachim mondta, mintha szívességet tenne Miguelnek, figyelmeztetve egy rossz befektetésre, vicces lett volna, ha nem tragikus. Igazán nem értette, hogy egyesek számára egy baba nem egy elem a költség-haszon elemzésben, hanem egy ember, aki védelemre méltó. Teljesen értem, mit veszek meg, válaszolta Miguel, minden szó szándékos volt. És értem az árat, 100 érme. Elfogadod vagy nem? Ekkor látta Sofia, hogy valami eltörik az apja belsejében. Nem bűntudat volt. Joachim már messze túl volt azon. Ez volt az ellenállás utolsó maradványa az előtt, ami hamarosan következni fog. Mert bár meg tudta győzni magát arról, hogy csak háztartási munkaerőt, csak egy mozgássérült nőt ad el, akinek szüksége van egy helyre, ahová mehet, meg tudta tartani az emberségesség egyfajta illúzióját. De egy anyát és csecsemőjét egységként, csomagolt áruként eladni lehetetlenné tette számára, hogy úgy tegyen, mintha valami más lenne, mint ami. Eládva, szatogta Joachim remegő hangon, majd hangosabban kiáltotta a már kényelmetlenül szétoszló tömegnek. Eládva 100 ezüst érméért. A kalapács lecsapott, és ezzel a hanggal Joachim lányaként Sofia élete hivatalosan véget ért. Többé nem volt az ő felelőssége, az ő szégyene, az ő terhe, és mi lett belőle? Egy másik férfi tulajdona, az ő védence. Nem tudta. Csak azt tudta, hogy ez a két szó, elhozom mindkettőt, azt jelentette, hogy Martin vele marad, és ez önmagában több volt, mint amit mert volna kívánni. A tömeg gyorsan kezdett szétoszlani az aukció befejezése után. Az emberek nem szerették sokáig szembenézni a morális kényelmetlenséggel. Jobban szerették visszatérni az életükhöz, meggyőzve magukat arról, hogy amit láttak, az normális, elfogadható. Csak így működött a világ. Egy órán belül otthon lesznek, meleg ételt esznek, talán megemlítik az aukciót a napérdekességeként. Már érzelmileg eltávolodtak a borzalomtól, amit tehetetlenségükkel segítettek fenntartani. Sofia nézte, ahogy Miguel számolja az érméket egyenként az ideiglenes asztalon, minden ezüst darab csillogott a napfényben. Joachim remegő kézzel szedte fel őket, nem merte lányára nézni. Ez Sofia megértette, hogy ez volt az igazi vége bármilyen kapcsolatuknak, nem akkor, amikor a platformra rángatta, nem akkor, amikor bejelentette az árverést, hanem abban a pillanatban, amikor elfogadta a pénzt, és hátat fordított neki anélkül, hogy egy utolsó szót, bocsánatkérést, vagy akár egy búcsú pillantást is adott volna. Többet várt érezni, talán haragot vagy mély szomorúságot a családja elvesztése miatt, de csak furcsa ürességet érzett, mint amikor egy fogfájás, amit olyan régóta cipelt, végre elmúlik. A hiány fáj, de ez a megkönnyebbülés fájdalma, nem az elvesztésé. Miguel felment a pódium lépcsőin a tranzakció befejezése után, és ekkor látta Sofia a szemét közelről először. Sötétbarna volt, szinte fekete, ráncok szelték át, amelyek napnak és szélnek való kitettség éveit jelezték. De volt mélység is bennük, tapasztalatok rétegei, amelyeket még nem ismert. És ezekben a szemekben, meglepően, kedvesség volt. Nem szánalom, Sofia látott már elég együttérzést ahhoz, hogy felismerje a különbséget, hanem őszinte kedvesség, enyhítve azzal a megértéssel, hogy az élet brutálisan igazságtalan lehet. Tudsz járni? kérdezte, és Sofia kénytelen volt bevallani bénaságát. Kénytelen volt felfedni, hogy még töröttebb, mint ahogy a tömeg gondolta, és félelem és csodálkozás keverékével nézte, ahogy ő egyszerűen tényként fogadta el ezt az információt, amit kezelni kellett, nem pedig erkölcsi hibaként. Amikor felemelte őt, Sofia valamit érzett, amit évek óta nem tapasztalt. Egy olyan érintést, aki az ő korlátain túl is látta az értékét. Nem volt ellenállás a mozdulataiban, sem habozás, csak a csendes hatékonyság, mint aki azt teszi, amit tennie kell. És amikor felvette a kerekes széket, és anélkül, hogy megkérték volna, anélkül, hogy úgy tűnt volna, mintha nagy szívességet tenne, az autókocsiba kötötte, Sofia kezdte megérteni, hogy Miguel Santoro más volt, mint bármely férfi, akivel valaha találkozott. Nem volt tökéletes. Már megtanulta, hogy a tökéletes férfiak nem léteznek, de alapvetően tisztességes volt, oly módon, ahogy a körülötte lévő társadalom elfelejtett. Mindkettőt, suttogta magának a kocsiban, próbálgatva a szavakat, kimondta mindkettőt. És ebben a látszólag jelentéktelen részletben
Abban az elismerésben, hogy ő és Martin elválaszthatatlanok, hogy az egyik vásárlása az mindkettő elfogadását jelentette, volt egy tisztelet, amit Sofia nem tudott, hogy még kaphat. Volt egy elismerés az anyaságáról, a jogáról, hogy fiával maradhasson, az ő vele született emberségéről, amit semmilyen aukció nem vehetett el. Miguel röviden nézett rá, mintha megérezte volna a tekintetét. Nem mondott semmit, csak bólintott. Egy kis fejmozdulat, ami valahogy azt közvetítette, rendben, biztonságban vagy. Sofia nem volt biztos benne, hogy teljesen elhiszi. A biztonság olyan fogalom volt, ami elvontá, szinte mítikussá vált, de életében először régóta engedték megfontolni a lehetőséget. És néha a lehetőség az egyetlen dolog, amire szükségünk van, hogy megtegyük a következő lépést az úton. Az előtte álló út továbbra is sötét volt, tele volt rejtélyekkel és még fel nem tárt titkokkal. De abban a pillanatban, magához ölelve Martint, és érezve a kocsi-kocsi állandó ringását, Sofia megengedte magának, hogy egy kicsit mélyebben lélegezzen. A kocsi egy gödrön hajtott át, ami arra kényszerítette Sofiát, hogy még szorosabban fogja meg Martint. És ezzel a mozdulattal egy újabb emlék tért vissza. Az a rész, amit el akart folytani, a reggel legfájdalmasabb része, a tömeg reakciója, amikor Miguel megtette az ajánlatát. A nevetés csendesen, szinte diszkréten kezdődött. Egy jól öltözött nő fulladozó nevetést engedett el legyezője mögött. Aztán egy férfi hátrébb szólt valamit a barátjának, és mindketten kitörtek a nevetésben. És mint a tűzvész, a nevetés elterjedt a téren, amíg úgy tűnt, mindenki nevetett. 100 érme egy bénáért egy fattyúval. Kiabálta valaki nevetés közben. Megőrült vagy vak? Úgy lehet a környéken, válaszolta egy másik. Nem veszi észre, hogy dupla bajba keveredik, de a nevetés mellett volt valami nyugtalanítóbb is, egy valódi felháborodás. Mert ez az ajánlat nem csak túl magas volt egy hibásnak tartott áruért, ez egy kijelentés volt. Miguel nyilvánosan kijelentette, hogy Sofia és a fia megérnek ekkora vagyont, hogy méltóságuk van, ami igazolja ezt az árat, és ez, valamilyen csavaros módon, jobban sértette a közönséget, mint maga az aukció. Ki hiszi magát? Súgta egy hölgy a barátnőjének, nemesnek tűnve, mintha lovagiasság lenne, nem őrültség. Kárhoztatóvá tesz minket, válaszolta a másik alig elrejtett keserűséggel, és ott volt az igazság. Miguel cselekedete egy tükröt tartott minden jelenlévő elé, arra kényszerítve őket, hogy lássák a kegyetlenséget, amit fenntartottak, és az emberek utálják szembenézni saját emberségtelenségükkel. De Joachim reagálta a legrosszabbul. Sofia látta, hogy az arca vörösödik, nem a szégyentől, hanem a dühtől, mert hirtelen már nem ő volt az az ember, aki túléléshez szükséges dolgokat csinált. Ő volt az az ember, aki kevesebbért adta el a lányát, mint amennyit egy idegen gondolt, hogy ér. Ő volt az az apa, aki annyira csúfosan kudarcot vallott, hogy egy idegen hajlandó volt vagyont fizetni, hogy elragadja tőle. Uram, mondta Joachim feszülten, hálás vagyok a nagy lelkűségéért, de kötelességemnek érzem, hogy figyelmeztessem, mire költ. Ez a lány nem csak hogy testi fogyatékos, de makacs és engedetlen is. Nagyon gondosan neveltük, és botránnyal és szégyennel fizetett nekünk. A csecsemő szünetelt, mintha a leggyalázatosabb szavakat kereste volna. A csecsemő erkölcstelen viselkedésének gyümölcse. Egy olyan embernek adta át magát, aki elhagyta őt, örökre beszennyezve a nevünket. Minden szó egy hátba döfés volt. Sofia úgy érezte, mintha nyilvánosan vetkőztetnék, megmutatva minden hibáját, valósat vagy képzeltet, Joachim döntésének igazolására. Éppen átírta a narratívát, áldozatból gonosztevővé, elárult lányból erkölcstelen nővé változtatva, mindezt az igazolhatatlan igazolására. Problémás uram, folytatta Joachim, immár Miguelhez és a tömeghez is szólva. Mindig is az volt gyerekkora óta, megkérdőjelezve a tekintélyt, megtagadva az alávetést. A lovas baleset valószínűleg isteni büntetés volt arroganciájáért. És még utána is, még testi fogyatékosan és alamizsnától függően is, megvolt az a merészsége, hogy eljött. A szó, mint egy fejszecsapás, átsuhant Joachim beszédén. Miguel nem kiáltott, nem kellett neki. Az egyetlen szótagban abszolút tekintély volt, egy olyan parancs, amely nem tűrt ellentmondást. Előlépett, újabb lépcsőt mászott meg a pódiumon,
és hirtelen szinte Hakim magasságában volt. A magasság és jelenlét különbség még nyilvánvalóbbá vált. Nem kértem a véleményét róla, mondta Miguel. Minden szó mértani és átgondolt volt. Nem kértem, hogy értékeld a jellemét. Kereskedelmi ajánlatot tettem. Elfogadja vagy nem? De, uram, meg kell értenie. Tökéletesen értem. Miguel intenzitással tartotta Hakim tekintetét, amitől az idős férfi fél lépést hátrált. Értem, hogy az igazolhatatlant próbálja igazolni. Értem, hogy a lányát gonosztevőként próbálja ábrázolni, hogy áldozatként tüntesse fel magát. Értem, hogy minden szó, ami most elhagyja a száját, kétségbeesett kísérlet a lelkiismerete megmaradt részének megmentésére. A térre boruló csend abszolút volt. Az emberek abbahagyták a nevetést és a suttogást. Mindenki valami szokatlant szemlélt, valaki megnevezte az igazságot, amit mindenki látott, de senki sem mert kimondani. De van egy másik igazság is, folytatta Miguel halk hangon, ami azonban az egész téren visszhangzott. A véleménye róla már nem számít, a narratívája már nem számít. Abban a pillanatban, amikor úgy döntött, hogy árucikké teszi, elvesztette a jogot, hogy meghatározza. Tehát utoljára kérdezem, elfogadja a 100 ezüstöt vagy sem? Hakim többször is kinyitotta és becsukta a száját, mint egy hal a vízből. A tömeg felé nézett támogatásért, de csak zavart arcokat talált, amelyek elfordultak, mert Miguel kimondta, amit mindenki érzett, de nem akartak bevallani, hogy valami alapvetően rosszban vettek részt, hogy minden nevetés és minden lenéző pillantás bűnrészesekké tette őket. Elfogadom, suttogta végül Joachim, legyőzve nem csak az árverésen, hanem abban a kísérletében is, hogy fenntartsa a morális felsőbbrendűség valamilyen illúzióját. Ekkor látta Sofia valamit Miguel arcán, ami meglepte. Nem diadal vagy elégedettség volt, hanem valami közelebb állt a szomorúsághoz, mintha Hakimban felismerte volna az emberi gyengeség visszhangját, amelyet nagyon jól ismert, talán saját történetéből, mintha megértené, hogy a rossz emberek ritkán kezdenek rosszul. Rosszá válnak apró, gyáva döntések sorozatán keresztül, amelyek végül felismerhetetlenné változtatják őket. De ez az atya iránti együttérzés nem csökkentette Miguel elhatározását Sofia ügyében. Leszállt a pódiumról, megszámolta az érméket, és feszült csendben bonyolította le az üzletet. Másd anélkül, hogy lehetőséget adott volna Hakimnak, hogy igazolja magát, egyszerűen karjára emelte, és elvitte. A tömeg úgy nyílt meg, mint a vörös tenger. Sofia pedig, amikor utoljára visszanézett, látta, ahogy apja remegő kézzel számolja az érméket, immár egyedül a peronon, elfeledve a tömeg által, amely újabb szórakozást keresett. Látta a lányát és visszaszerezte a pénzét, de valahogy abban a pillanatban úgy tűnt, hogy sokkal többet veszített, mint amennyit nyert. És Sofia akkor megértette, hogy egyes tranzakciók többe kerülnek, mint pénz, a lélek darabjaiba kerülnek, amelyeket soha nem lehet visszaszerezni. Sofia becsukta a szemét, érezve a kocsi ringását, de az emlék élénken maradt, nem hajlandó elfelejtődni. Volt még valami abban a pillanatban a peronon, amit fel kellett dolgoznia, valami, ami gyökeresen megváltoztatta a látásmódját, nem csak Miguelről, hanem önmagáról is. Miután Joachim elfogadta a 100 érmét, a zavart csend után, ami elfoglalta a teret, váratlan dolog történt. Egy férfi a tömegből, egy helyi kereskedő, akit Sofia a vásárokból ismert, idegesen nevetve lépett elő, kegyetlen humorral próbálta megtörni a feszültséget. Nos, cowboy úr, mondta elég hangosan, hogy mindenki hallja. Remélem, van egy nagy istálója, mert vett 2 haszontalan szájat, amit etetnie kell. A sánta nem tud dolgozni a földeken, a fattyú pedig csak nőni fog, hogy még több szégyent hozzon. Néhányan megkönnyebbülten felnevettek a feszültség megtörése miatt, hálásak, hogy visszatérhettek az elfogadható kegyetlenség ismerős mintájához. De ami ezután történt, úgy égett bele Sofia lelkébe, mint a forró vas. Miguel megállt. Egyszerűen megállt a kocsi felénél, Sofia még mindig a karjában, és lassan megfordult, hogy szembenézzen a tömeggel. És akkor szándékosan 3 lépést hátrált a pódium felé, fizikailag közéjük állt Sofia és a gúnyolódó arcok tömege közé. Szimbolikus, de erőteljes gesztus volt, emberi gát közte és a kegyetlenség között, amely annyi ideig felemésztette. Beszéljünk a szégyenről? Miguel hangja nem volt hangos,
de hallatszott a csendes téren. Akkor beszéljünk az igazi szégyenről. Végig söpört a tömegen egy tekintettel, amitől többen is ösztönösen hátráltak. Sofia érezte a feszültséget az izmaiban, valaki visszatartott lélegzetét, aki mély haragot tartott vissza. A szégyen nem egy fiatal lány, akit egy baleset bénított meg. A szégyen nem egy anya, aki küzd, hogy megvédje a gyermekét. A szégyen szünetelt, a szó a levegőben lebegve hagyva. Egy tömeg, amely azért gyűlt össze, hogy megnézze, hogyan adják el az embereket marhaként. A szégyen mások fájdalmán nevetni, mert az felsőbbrendűnek érzi magát. A szégyen mindannyiótok, akik itt maradtatok, néztétek, tapsoltatok, és ma hazamentetek, úgy téve, mintha tisztességes emberek lennétek. A csend olyan mély volt, hogy Sofia hallotta a szél susogását a tértől alig távolodó fák között. Senki sem mert mozdulni. Mintha Miguel egy varázstükröt idézett volna meg, amely mindenkiben a legrosszabb képét tükrözte. És te, folytatta, a kereskedőre nézve, aki megjegyzést tett, gondolod, hogy szabadon gúnyolódhatsz vele? Hogy nevethetsz a helyzetén, mintha szórakozás lenne? Hadd tisztázzak valamit. Miguel tett egy újabb lépést előre, teljesen uralva a teret. Ez nem vásárlás, nem kereskedelmi tranzakció, ahol árut szereztem, ez egy döntés. Döntés arra, hogy valakit kimentsünk egy olyan helyzetből, amely soha nem létezhetett volna. Ez védelem azoknak, akiknek szükségük van rá. És ha itt valakinek ezzel problémája van, ha valaki meg akarja kérdőjelezni a döntésemet, vagy újra gúnyolódni vele, a mondatot függőben hagyta, de az implicit fenyegetés világos volt. És senki, még a legarrogánsabb kereskedő sem merte kihívni a kihívást. Aztán Miguel elmondott valamit, amit Sofia soha nem fog elfelejteni. Szavak, amelyek túllépték az önmegvetés, a belső szégyen és a társadalom által az értékéről hazudott hiedelmek éveit. Az becsületet nem lehet megvásárolni, jelentette ki, minden szó átgondolt és meggyőződéssel teli. Az becsület nem a vezetéknevekben vagy a kitalált hírnevekben rejlik. Az becsület abban rejlik, hogyan bánunk a sérülékenyekkel, a döntéseinkben, amikor senki sem lát minket, a bátorságban, hogy megtegyük a helyes dolgot, még akkor is, ha nehéz. Újra végignézett a téren, kihívva bárkit, hogy ellent mondjon. És a kegyetlenséget nem szabad tapsolni. Nem számít, hányan gyűlnek össze, hogy tanúi legyenek, nem számít, hány igazolást találnak ki. A kegyetlenség továbbra is kegyetlenség. És mindannyiótoknak, akik részt vettetek, akik nevettek, akik beavatkozás nélkül néztek, együtt kell élnetek ezzel a döntéssel. A kereskedő, aki beszélt, piros volt, nem haragtól, hanem szégyentől. Több nő a tömegben könnyeket látott a szemében, nem Sofia iránti szánalomból, hanem saját bűnrészességük kényelmetlen felismeréséből. Még Joaquin is, aki még mindig a peronon számolta az érméit, megállt, és úgy nézte a kezét, mintha most látná először. Miguel megfordult, Sofiát a karjába igazította, és visszatért a kocsiba. Ezúttal senki sem nevetett, senki sem tett megjegyzést. A tömeg egyszerűen félrehúzódott, elfordítva a tekintetét, képtelen szembenézni azzal a tükörrel, amelyet Miguel eléjük helyezett. És Sofia az ő karjaiban érezte, hogy valami eltörik benne, de nem összeomlás értelemben. Úgy tört fel, mint amikor a magot körülvevő kemény héj végül feltörik, hogy lehetővé tegye a növekedést. Mert először a baleset óta, a terhesség óta, az összes felhalmozódott megaláztatás óta valaki nyilvánosan kijelentette, hogy értéke van, hogy védelemre érdemes, hogy embersége tagadhatatlan és vitathatatlan. Most, a kocsiban, órákkal később, Sofia még mindig érezte ezeknek a szavaknak a hatását. Az becsületet nem adják el, és a kegyetlenséget nem tapsolják. Ez egy elvekkel szembeni kijelentés volt, igen, de engedély is volt. Engedély arra, hogy abba hagyja annak a szégyennek a cipelését, amely soha nem volt az övé, hogy elismerje, hogy a hangok, amelyek töröttnek definiálták, tévedtek. Hogy elkezdje a hosszú és fájdalmas utat egy olyan identitás újjáépítésében, amely nem a korlátokon alapul, hanem az inherent méltóságon. Miért tetted ezt? kérdezte Sofia hirtelen, a hangja elfojtott érzelemtől rekedten. Miért védted meg az becsületemet, amikor én magam sem hittem, hogy még van?
Miguel egy pillanatig csendben volt, tekintete a sötét úton volt előtte. Aztán, a még mindig nem teljesen megosztott emlékekkel teli hangon válaszolt, mert valaki egyszer ugyanezt tette értem, és mert egyes csaták megérik, még akkor is, ha elveszettnek tűnnek. Történelem volt ezekben a szavakban, ősi fájdalom, önmegváltás. És Sofia kezdte megérteni, hogy ez az utazás nem csak a megmentéséről szólt, hanem valami nagyobb dologról. Két törött lélek, akik bátorságukkal találták meg az utat az emberség felé, dacolva a világ rendszer szintű kegyetlenségével. De ez a történet még csak most kezdődött, és az előttünk álló kihívások nem csak Miguel elhatározását, hanem Sofia újonnan felfedezett erejét is próbára teszik. Miguel válasza az éjszakai csendben visszhangzott, de Sofia megérezte, hogy több van ezek mögött a szavak mögött, sokkal több. És hirtelen egy emlék, amelyet el akart nyomni, elsöprő erővel tért vissza, nem a térről, hanem 3 héttel az árverés előtt, arról az éjszakáról, amikor felfedezte az igazságot. Véletlen volt. Sofia nem keresett, nem kutatott, csak tiszta pelenkákat keresett Martinnak, amikor rábukkant Joaquim zárral lezárt íróasztal fiókjára. A fiók leesett, papírokat szórva szét a padlón, és közöttük egy levél, vagy inkább több levél, mind ugyanarról a feladóról. Mateo Velázquez, Don Armando unokaöccse. Sofia remegő kézzel fogta fel az első levelet, nem teljesen értve mit lát. De ahogy olvasta, ahogy a szavak mondatokká, majd pusztító igazsággá szerveződtek, a világa egy teljesen új módon omlott össze. Uram Joaquim, amint megállapodtunk, küldöm az 50 érmét a megállapodott csendért fizetségül. Atyám nem tudhat semmit a lányával történt incidensről. A hírnevem, a kormányzó lányával való jövőbeli házasságom mind romokban dőlne, ha ez kiderülne. Köszönöm megértését, hogy titokban tartja ezt az ügyet. A levél dátuma 4 hónapja volt, 1 hónappal Martin születése után. És volt még több levél. Levelek, amelyekben Mateo havonta fizetett Joaquinnak a csendjéért. Levelek, amelyekben köszönetet mondott Sofia apjának, amiért megértette a kényes helyzetet, és nem keltett botrányt, ami mindkét családot károsította volna. A legrégebbi levél az, amelyik teljesen széttörte Sofia minden még élő illúzióját. A dátuma 3 nappal azután volt, hogy megszületett Martin. Joaquim úr, elnézést kérek az elmúlt éjszaka miatt. Nem kellett volna annyit innom. Nem kellett volna az ablakon bemásznom. A lánya, zavarodott volt, kiszolgáltatott. Visszaéltem a helyzettel méltatlan módon, de biztos vagyok benne, hogy ezt lovagiasan is el tudjuk intézni, anélkül, hogy az hatóságokat bevonnánk, vagy nyilvános botrányt keltenénk. Sofia 5-ször olvasta el azt a levelet, mielőtt megértette volna az igazi jelentését. Visszaéltem a helyzettel. Nem volt kölcsönös csábítás, nem volt mindkét fél hibája, valami olyasmiről volt szó, amit hónapokig nem volt hajlandó megnevezni, mert a megnevezése túl valóságossá, túl fájdalmassá tette volna. És Joaquim tudta. Tudta a kezdetektől fogva, megkapta azt a levelet. Látta Mateo bevallását. Megértette, hogy a lányát megerőszakolták, miközben kiszolgáltatott volt a saját ágyában. És ahelyett, hogy megvédte volna, ahelyett, hogy igazságot keresett volna, ahelyett, hogy megvédte volna, ahogy minden apának kellene, megalkudott az árán. 50 ezüstérme havonta a csendért, Mateo elengedéséért, hogy feleségül vehesse a kormányzó lányát, hogy megvédje Don Armando unokaöccsének jó hírét, ugyanazon Don Armandónak, aki adósságokkal folytogatta Joaquimet. Minden össze volt kapcsolva, minden gondosan megrendezve. És Sofia lett a saját története gonosz hőse. Az erkölcstelen viselkedéssel vádolták, a ház szégyenítésével, azzal, hogy olyan döntésekkel hozta őket zavarba, amelyeket soha nem hozott meg. Joaquim szándékosan átírta a narratívát, az erőszakot beleegyezésen alapuló szexuális botránnyá változtatva, és az áldozatot elkövetővé téve. Sofia aznap este szembenézett az apjával. A levelek remegtek a kezében. Joaquim mindig részeg volt, de nem annyira, hogy ne értse meg, hogy lebuktak. Tudtad? Suttogta reket hangon. Tudtad, mit csinál, és elfogadtad a pénzt, hogy hallgass. Ez volt az észszerű megoldás, válaszolta Joaquim, még csak nem is próbálta tagadni.
jelenteni Don Armando unokaöccsét, botrányt kelteni, ami 2 családot is tönkretenne. És miért? Hogy valamit bizonyítsanak? Úgysem hitt volna senki. Egy liliás, megkérdőjelezhető hírnevű ember, a hatalmas ember unokaöccse ellen. Kínyörne szerinted? De én a lányod vagyok, kiáltotta Sophia. És Martin felébredt sírva a szomszéd szobában. Védnem kellett volna, és pontosan ezt tettem, válaszolta Hakim, akinek a logikája annyi árulást indokolt, hogy már nem is indokolta őket. Megvédtem a nyilvános botránytól, megvédtem az ítélkezéstől, megvédtem attól, hogy újra át kelljen élned azt az éjszakát a bíróságon, ahol a hatalmas férfiak tönkreteszik a hitelességedet. Elfogadtam a pénzügyi kompenzációt, ami életben tartott minket. Azek az utóbbi hónapok pragmatizmusa volt, nem árulás, de árulás volt. A legrosszabb fajta árulás. És a falusi téren 3 héttel később, amikor Miguel megtette a lépést és elvitte Sophiát, már nem tudta tovább tartani a száját, mert ha úgy is elmegy, ha árucikként adják el, akkor legalább az igazságnak napvilágra kell kerülnie. 2-szer adott el. A szavak Sophiából törtek ki, mielőtt meg tudta volna állítani őket, olyan hangosan, hogy az egész közönség hallotta. Miguel megállt és ránézett. A tömeg is megállt. A dráma vonzotta. Az apám 2-szer adott el, ismételte most hangosabban, évek fájdalma átalakult kétségbeesett bátorsággá. Először eladta a hallgatásomat annak a férfinak, aki megerőszakolt. Havonta fizetést fogadott el, hogy elhallgassa, hogy Don Armando unokaöccse éjjel bement a házunkba, és megtette, amit tett. És most újra elad, ezúttal nyíltan, mert elfogyott a vérpénze. A csend, ami a térre telepedett, különbözött minden korábbi csendtől. Ez volt a kollektív horror csendje, a hirtelen megértésé, ami mindent átalakított. Az emberek Joaquimet nézték, várva a tagadást, várva a magyarázatot. De sápadt volt, a szája nyílt és zárt, szavak nélkül. Hazugságok, kiáltotta végül. Történeteket talál ki magának. A levelek az asztalod 3. fiókjában vannak, vágta közbe Sophia meglepően szilárd hangon. Mateo Velázquez levelei, amelyekben bevallja, mit tett. Levelek, amelyek kimutatják a fizetéseket. Minden dokumentált, minden saját kezűleg írt. És ekkor fordult a tömeg Hakim ellen, nem Sophia miatt. A legtöbben még mindig bizalmatlanul nézték, hanem azért, mert eladott egy csendet, amely kompromittálhatta volna Don Armandót, mert elhallgatott egy bűncselekményt, amely egy hatalmas családot érintett, mert hirtelen már nem csak egy erkölcsileg megkérdőjelezhető aukcióról volt szó, hanem egy összeesküvésről, amely a régió hatalmi struktúráit érintette. Miguel nézte Sophiát leplezetlen arckifejezéssel, majd Joaquimet. Igaz. És Joaquim, szembenézve, leleplezve, menekülés nélkül, egyszerűen összeomlott, nem könnyek vagy megbánás között, hanem a haragos védekező hozzáállással, aki tudja, hogy vesztett, de nem hajlandó elismerni a hibáját. Megtettem, ami a túléléshez szükséges, kiáltotta a csendes tömegnek. Ti is ezt tettétek volna a helyemben. De senki sem válaszolt, mert most már mindannyian megértették, hogy nem csak a kegyetlenséget, hanem a bűncselekmény elhallgatását is megtapsolták, hogy az áldozatról nevettek, miközben a tettesét védték, és hogy nekik is maszatos a kezük a kocsiban. Órákkal később Sophia végre megértette, miért mondta Miguel, hogy valaki tett érte valamit, mert őt nem csak a körülmények áldozataként ismerte fel, hanem egy egész rendszer áldozataként, amelyet a hatalmasok védelmére terveztek a kiszolgáltatottak rovására, és ekkor eldöntötte, hogy ez a rendszer nem fog győzni. Ezúttal nem. A kocsi hirtelen megállt. Sophia dezorientáltan nyitotta ki a szemét. Egy kis fogadóhoz értek az út mellett, egy egyszerű, de robusztus épülethez, amely pihenést kínált az utazóknak. Miguel kiszállt, megkötötte a lovakat, majd megfordult, hogy segítsen neki. Pihenjünk itt ma este, mondta lágy hangon, megtörve a csendet, ami órák óta közöttük volt. Neked és a babának igazi ágyra van szükségetek. Miközben Miguel segített neki leszállni és a kerekesszékbe ültetni, Sophia nem tudta abba hagyni a gondolkodást arról, amit hátrahagyott, nem csak a teret vagy az apját, hanem egy egész identitást, amelyet olyan régóta hordozott magával. Az áldozat identitása, egy megtört női,
Egy szégyenletes járkáló képé, mert valami megváltozott azon a platformon, amikor végre kimondta az igazságot, amikor feltárta, mit tett Joachim, amikor felfedte a leveleket és a vérdíjakat, amikor megtagadta, hogy egyedül viselje a bűnt, ami soha nem volt az övé. Abban a pillanatban már nem volt passzív sajnálat vagy gúny tárgya, hanem valami egészen mássá vált. Tanúvá, vádlóvá, túlélővé vált, aki nem hajlandó hallgatni. És a tömeg érezte ezt. Sophia látta az arcokon maga körül, amikor az igazság kiderült. Először döbbenet, aztán horror, aztán valami, ami halványan hasonlított a tiszteletre, mert van bátorság kimondani az kimondhatatlant, dacolni a hatalommal, még akkor is, ha nincs vesztenivalója, és ez a bátorság megváltoztatja az emberek róla alkotott képét. Joachim természetesen megpróbálta visszanyerni az irányítást a történet felett, kiabálta, hogy hazudik, hogy bosszúból próbálja tönkretenni, de a szavai üresen hangzottak Sophia vágyainak részletei előtt. Említette a leveleket, a dátumokat, a pontos összegeket. Részletei voltak, amelyekkel csak egy igazi áldozat rendelkezhet. Amikor a tömegből két férfi, valószínűleg kíváncsiskodók vagy Don Armando ellenségei küldték, Joachim házához mentek, hogy visszaszerezzék a leveleket a zárt fiókból, és visszajöttek a dokumentumokkal, mint vitathatatlan bizonyítékokkal, Joachim teljesen összeomlott. Sophia emlékezett, hogyan esett térdre a peronon, nem megbánásból, hanem a kétségbeesésből, aki látta, hogy összeomlik az egész hazugságokra épített világa. Mert azok a levelek nem csak a hírnevét rombolták le, hanem minden esélyét is tönkretették a hitelezőkkel, a közösséggel, az egész életében keresett tisztelet látszatával való kapcsolat fenntartására. Pénzre volt szükségem, suttogta senkinek sem. Az adósságokat, Don Armando mindent elvett volna. Nem volt más választásom, de mindig van választás. Ez volt az, amit Sophia kezdett megérteni. Joachim a hírnevét helyezte lánya biztonsága elé. A vérpénzt az igazság elé helyezte. Ismételten úgy döntött, hogy fenntartja a pozícióját, még akkor is, ha ez az ő teljes feláldozását jelenti, és most szenvedi a döntései következményeit. Michael csendben figyelte mindezt leplezetlen arckifejezéssel. Aztán, amikor a tömeg kezdett szétoszlani, egyesek, hogy terjesszék a hírt, mások, hogy gyorsan eltávolodjanak a botránytól, tett valamit váratlanul. Újra felment a színpadra, Sophia mellé állt, és olyan hangon szólalt meg, amely vitathatatlan tekintélyt sugárzott. Jegyzőkönyvbe mondom, kijelentette, hogy ez a fiatalasszony ettől a pillanattól kezdve az oltalmam alatt áll. Bárki, aki megpróbálja bántani, rágalmazni, vagy információt használni az állapotáról ellene, közvetlenül nekem felel. Már nem Joachim tulajdona, már nem kiszolgáltatott a hatalmas férfiak manipulációjának, jogi és személyes oltalmam alatt áll. Nyilvános kijelentés volt, amelyet több tucat ember tanúsított. Nem volt házasság. Sophia világosan megértette, de talán valami fontosabb volt abban a pillanatban. Védőfalat épített, figyelmeztetést mindenkinek, aki megpróbálja kihasználni a kiszolgáltatottságát. Miguel volt az, aki a saját nevét és hírnevét, bármi is legyen az, használta, hogy megvédje őt a további bántalmazásoktól. És aztán hozzátett valamit, ami Sophia szívét megdobogtatta. És amikor eljön az idő, amikor készen áll, segíteni fogok igazságot keresni azért, ami történt. A leveleket megőrizzük, a bizonyítékokat megőrizzük, és akik azt hiszik, hogy meg tudják venni a csendet, megtanulják, hogy egyes igazságok nem maradnak eltemetve. Ez egy ígéret volt arra, hogy a történet nem ér véget itt, hogy Mateo Velázquez és Don Armando nem marad büntetlenül, hogy lesz elszámoltatás, még akkor is, ha időbe telik. És ebben az ígéretben Sophia látta a lehetőségét valaminek, amit lehetetlennek hitt, a teljes megváltásnak, nem a múlt elrejtésével, hanem teljes szembenézéssel vele. Vissza a fogadóba, miközben Miguel segített neki bemenni, Sophia Martinra nézett, aki békésen aludt a karjában. Ez a bába, akit a társadalom fattyúnak és szerencsétlenségnek nevezett, valójában a túlélésének élő bizonyítéka volt, a visszautasítása, hogy eltűnjön, az elhatározása, hogy továbbra is létezzen, még akkor is, amikor mindenki azt szerette volna, hogy ne tegye. Miguel, mondta lágyan,
miközben segített neki elhelyezkedni a fogadó kis ágyában. Miért csinálod mindezt? Szünetet tartott, megfontolva a kérdést, mintha ez lenne az első alkalom, hogy valaki feltette volna, vagy talán az első alkalom, hogy ő maga is meg tudta volna fogalmazni a választ, mert 5 évvel ezelőtt ott voltam, ahol te most vagy, nem pontosan ugyanabban a helyzetben, de megtörve, elárulva, reménytelenül. És valaki látta bennem az embert, amikor mindenki más kudarcnak tekintett. A tekintetük találkozott, és mély fájdalom sugárzott belőlük, amit Sophia felismert. Az az ember azt mondta nekem, hogy amíg van valaki, aki hajlandó érted harcolni, nem vagy teljesen elveszett. Tehát harcolok érted? Értem. Mindazokért, akiket a világ kényelmetlennek tart. Sophia könnyeket érzett, az első őszinte könnyeket, mióta minden elkezdődött, végigfolyni az arcán. Nem a szomorúság könnyeit, hanem valami összetettebbet, megkönnyebbülést, hálát, és azt a lehengerlő érzést, hogy talán, csak talán több értéke van annál, amiben kondicionálták hinni. Mort, amikor mindenki nevetett, amikor mindenki tapsolt megaláztatásának, amikor úgy tűnt, az egész univerzum összeesküdött, hogy teljesen elpusztítsa, a sors küldött valakit, aki nem volt hajlandó részt venni ebben a kegyetlenségben, és ebben az elutasításban, ebben az egyedülálló emberi döntésben, hogy nemet mondjon az egész elnyomó rendszerre. Remény volt. Az út csak most kezdődött. Kihívások vártak előtte. Szembe kell néznie Don Armandóval. Igazságot kell keresnie. Újjá kell építenie egy identitást, amely nem a traumán alapul. De most először Sophia nem volt egyedül ezen az úton, és néha ezt tesz mindent. Ha idáig eljutottál Sophia és Miguel történetének ezen utolsó pillanatáig, az azért van, mert valami ebben az utazásban megérintette a szívedet, és ez sokat mond el neked. Azt mondja, hogy értékeled a valódi diadalművek történeteit, a tökéletlen embereket, akik lehetetlen pillanatokban találnak bátorságot, a második esélyeket, amelyek átalakítják a sorsokat. Pontosan ezért hozom létre ezt a tartalmat, mert hiszem, hogy ezeket a történeteket el kell mesélni, meg kell hallgatni, és emlékeztetniük kell minket arra, hogy nem vagyunk egyedül a küzdelmeinkben. Tehát, ha még nem iratkoztál fel a csatornára, kattints a feliratkozás gombra. Így nem maradsz le ennek a történetnek a következő fejezeteiről, sem pedig azokról a történetekről, amelyeket még megosztok veled. Ha ez a videó bármilyen módon megérintett, ha azonosultál Sophiával, a fájdalmával, a bátorságával, hogy kimondja az igazságot, még akkor is, amikor minden elveszettnek tűnt, nyomj egy kedvelést, hogy megmutasd, ez a kapcsolat létrejött. Ez segít abban, hogy mások, akiknek hallaniuk kell ezeket a történeteket, szintén megtalálják ezt a tartalmat. És hagyj egy megjegyzést, amelyben azt írod, veletek vagyok a végéig, ha idáig eljutottatok. Tudni akarom, kik azok az emberek, akiket igazán érintenek ezek a mély narratívák, akik nem adják fel félúton, mert Sophia és Miguel története csak most kezdődik. Sokkal több vár rá. A kihívások, amelyekkel szembe kell nézniük, Miguel múltjának titkai, amelyeket még nem tártak fel, a Don Armandóval való összecsapás, amely közeledik, és én továbbra is mindent elmondok majd nektek. Mellékesen van itt egy videó, amely még mélyebbre merül ebben az utazásban. Kattints és kövess. A történet nem ér véget itt. Hamarosan találkozunk. Köszönöm, hogy a videó végéig velem tartottatok. Nagyon hálás vagyok minden percért, amit itt töltöttetek velem. Most éppen az első mérföldkő felé haladunk, az 1000 feliratkozó felé. Ha a történeteim akár egy kicsit is megérintettek, kérlek támogassatok egy feliratkozás, subscribe gombnyomással. Minden egyes feliratkozás hatalmas motiváció számomra, hogy tovább írjak, és még több értékes történetet hozzak nektek. Találkozunk a következő videóban.